Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol együtt építjük tovább az európai stílusú Flora városát. Jelenleg a 17 és feledik szinten vagyunk, és ide kéne még 37.500 tapasztalati pontot szerezni, hogy eljuthassunk a 18. szintre. Amivel kezdenék mindenképpen, az egy adósságom, hogy tudniillik, meg kéne építeni a buszvonalat Nova Flora és Mercurius között. És ez egy igen hosszú buszvonalnak ígérkezik, mert hogy azt szeretném, hogy innentől, Nova Florától, Cardeán keresztül jussunk el egészen a Mercuriusig. Van tehát már nekem egy buszvonalam Nova Florától, ami viszont ebbe az irányba, az Alta Valley-n keresztül megy, úgyhogy akkor most meghúznám a másikat is. Na most ezzel az volt a probléma, hogy olyan borzasztóan sok megállója volt, hogy igazából nem tudtam normálisan meghúzni, úgyhogy most csak azt fogom csinálni, hogy kijelölöm a főpontokat. Itt lesz Cardeánál az egyik. Utána az lenne a terv, hogy ez is átmegy a hídon keresztül, úgyhogy akkor a másik az mondjuk itt lehet, akár ez működhet így is, akár a Jánusz felé is mehet, szerintem inkább menjen a Jánusz felé, akkor viszont itt a Jánusznál jelölöm ki a következő pontot. Itt is lesz egy pont, és akkor szépen így kalandos úton, rosszul is mondtam, nem is a Mercurius, hanem akkor a Vulcanus fele menjen. Kijelölöm még itt ezt a pár főpontot, és akkor itt lesz a vége ennek a buszvonalnak, ami majd a 8-as A busz lesz. Így akkor most nem keveredtem el a megállóknak a kijelölésébe, van egy nyomvonal. A következő lépés pedig akkor az lesz, hogy szépen a 8-as A buszvonalnak megcsinálom a megállóit is. Például meg fog állni itt az orvosi egyetem előtt. Itt is lesz neki egy megállója, ami nem annyira egyszerű, hogy ezt kijelöljük, de akkor az 5-ös át ideiglenesen kilövöm, hogy ne látszódjék. És behúzom ide a 12-est. Itt van a Cardeái vasútállomás, ez is működhet, és akkor az egy meggondolás kérdése, hogy merre menjünk, mert itt még vannak Cardeának olyan területei, amiket föl kéne tárni, viszont arra gondoltam, hogy akkor most így első körben ez is jó lehet nekünk. Hogyha inkább a főúton keresztül megyünk, aztán a hosszú távú terv majd úgyis az, hogy előbb vagy utóbb itt villamos lesz. Ezt itt vissza lehet húzni ebbe az irányba, mert itt viszont ezt a részét a városnak már föl tudja majd tárni megfelelően a buszvonal. Itt fölkanyarodik erre az új hídra, itt lesz a Jánusz sziget megálló, muszáj lesz az Intercity Busnak, ennek a BR-nak is csinálni egy megállót, hogy itt meglegyen a kapcsolat, és át tudjanak szállni egyikről a másikra. Még
az is elgondolkodtató lehet, hogy nem is erőltetem annyira, hogy itt ez bekanyarodjon. Vagy elég az, hogyha csak egyszer áll meg. Nem kell kettős megálló ide. És akkor itt bemegy a nagy dzsumbujba. Hát igen, ez itt a problémásabb része az egész vonalnak. Ráadásul nem is látom, ha erre jön a visszafele. Ide biztos, hogy jöhet egy. Itt megáll a 7-es A, az 1-es A, és a 12-es is. Még van nekem 0-ás A vonalam is, most látom, az lehet, hogy meg fogom szüntetni. Jön tovább a 12-es. És még tovább. Hol jön ez visszafelé? Aha, itt jön visszafelé. Na, ez nekünk itt nagyon nem jó. Ugyanazon az úton kéne visszajönni, mint amerre elindultál. Kb. Mint a kirakós játék, igen, mert már annyira bonyolult a buszhálózat. Ez is itt elég förtelmesen néz ki. De most már abból a szempontból egyszerűbb a dolog, hogy mivel megvan a vonalnak az alapja, ezért könnyebben bánunk el vele. Itt alapvetően ez nem lenne rossz, hogyha eljönne ide, de ezt nem ennek a buszvonalnak szánnám. Na, hadd nézzelek. Így jó. Így most már jó lesz. Még itt is megállhat. Meg még itt is. Jó. És utána szerintem, hogyha ezt megépítettük, akkor rögtön be fog következni a buszhálózatnak a tüzetes átgondolása, annak érdekében, hogy felesleges vonalak ne legyenek. Így is kijelezte a játék, hogy kapacitás problémák vannak. Túl kevés a buszunk, pedig már több mint 100 darab busz áll rendelkezésre. Még ide jöhet egy. És akkor tulajdonképpen készen is vagyunk ezzel a vonallal, ami pedig a 8-as A vonal lesz, és Nova Florától közlekedik Vulcanusig. És iszonyatosan sokan használják is. Ez elég jó. Maradhat is ilyen világos színű. És viszont azt látom, hogyha én nekem itt most meg kéne szüntetnem buszokat, akkor maximum ezt a 2 körjáratot lehetne megszüntetni, mert a többiek viszont eléggé jó kihasználtsággal működnek. Még ez az 5-ös A, aki gyengébb, amelyik az egyetemtől jön a Cardea Orbisig, de itt majd mindjárt csinálunk valamit, illetve a Regional Bus, ami gyengélkedik. Mindjárt akkor szemügyre veszem kicsit tüzetesebben, hogy mit lehet ezekkel a buszvonalakkal kezdeni. Ugye arról is volt szó, hogy nem elég a kapacitása a buszgarázsnak, és ide meg már nem tudok sehova se építkezni, úgyhogy akkor kijelölünk itt valahol a Nova Flora és a Cardea között felépítek egy új buszgarást. Itt ez teljesen jó lesz, csak építsük egy kicsit beljebb. És természetesen a buszgarást is úgy építem meg, hogy utána majd lehessen bővíteni. Most már megkaphatja az elektromos
buszfejlesztést is. És el is kezdtek kirajzani szépen ezek a buszok. Itt megépítem ezt a hálózatot, az úthálózatot, és amennyiben szükséges lesz, akkor ide majd még jöhetnek sorba a toldaléképületek, így már lesz elegendő kapacitásunk. Nézzük ezt az 5-ös A buszt, aminek szerényebb a forgalma, 11%-os a kihasználtsága, hogy ezzel mi a helyzet. Az 5-ös A, amely a Universe Station-től közlekedik Cardea Orbisig. Ez egy rövidebb vonal. Igazából maximum azt tudom vele csinálni, hogy kijelölök neki még megállókat. Akár itt a metróállomás közelében is. Viszont olyan nagyon nem téríteném ki az útjáról. De lehet neki több megállót adni, sűrűbb megálló kiosztást biztosítani. És akkor többen fogják használni. Igen, itt is megáll. Meg akkor még itt is meg kéne. Mert akkor a másik villamossal való kapcsolatot is tudja biztosítani. Most látom, ez milyen rondán lett itt megépítve. Ezzel is majd akkor mindjárt kezdeni kell valamit, csak megvárom, míg elvonulnak a villamosok. De ez a mai rész ez erről fog szólni, hogy javítgatjuk azokat a dolgokat, amik úgy látom, hogy esztétikailag vagy egyéb szempontból nem megfelelőek. Egyébként rögtön le is jöhetünk a domboldalról. És akkor még beteszek alá egy kis földet. Így most már jó lesz. Sokkal jobban néz ki. Ezt a villamos pedig akkor meghosszabbítom egészen az egyetemi kórházig, vagy orvosi egyetemig inkább. Tényleg nem tudom, hogy ez most egyetemi kórház vagy orvosi egyetem, bár a Medical University-ből nekem az orvosi egyetem tűnik valószínűbbnek. Itt ilyen vágásban tudunk is haladni, inkább csak itt kéne majd elsüllyeszteni a pályát. Így is van. És akkor most jön a meghosszabbítjuk bicskéig effektus, hogy még igazából erre fele is meg lehet hosszabbítani. A hosszabbítást minden esetre megépítem. Aztán majd úgy is meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Ide kap egy csinos kis hurkot. Ezt egyelőre hagyom itt, nem zárom le. Itt fog fordulni, de ide megállót majd csak akkor fog kapni a villamos, méghozzá ez a 3-as villamos, amikor már majd itt lesznek lakások is. Mondjuk ez is nagyon hamar be fog következni, és akkor ide kéne valamit nekünk alkotni. Jó magasan van itt a minden is, de menni fog szerintem. Igen, mert ugye az a legnagyobb problémája ennek a történetnek, hogy nagyon nagy a szintkülönbség a két part között. Ez valami miatt így alakult ki. Viszont az lehet egy opció,
hogy itt megnézzük, hogy hogyan tudunk lejönni, és viszonylag sima úton ez meg is oldható. És tulajdonképpen akkor meg is vagyunk ezzel. A 3-as villamos meghosszabbításával tovább húzom, és ide kell nekünk egy megállópár. Gyakorlatilag csak itt tud megállni. Na most ez idáig nagyon szép és jó. A probléma azonban most az lesz, hogy oké, de ide is kéne valahogyan vezetni az utasokat. Így. Ez az egyik oldal. Itt ez már nagyon-nagyon meredek lenne, de azért megpróbálok minden lehetőt elkövetni, hogy ez sikerüljön. Lehet, hogy akkor ezt abból az oldalból kéne megfogni, hogy rendezünk egy kis terepet. Komolyan már olyan érzésem van, mint Oszlóban, ott szoktak ilyen hajmeresztő megállók lenni. Oké. Sikerült, gyerekek. Haha! Végre. Be is fedem szépen fákkal. Akkor ezáltal van egy új villamos kapcsolata ennek a negyednek. Használni is fogják, azt gondolom, de abból, hogy annyira ritkán jönnek, az elképzelhető, hogy kellene még egy villamos dipó. El fog ez ide férni. Pénzbeli akadályai ennek most már úgy sincsenek. Jó, szép hosszú lett így már a 3-as vonal, és ide még tervezek egy megállót, csak akkor ahhoz előbb terjesszük ki Nova Florát. Szerintem jöhetnek nyugodtan a francia típusú épületek. Itt a sötét sárga rész, az mindenképpen indokolja azt, hogy kereskedelmi negyedek legyenek, és ide akkor pedig jöhetnek ezek a francia stílusú bérházak. Vajon beépül a 2x2-es, de úgy látom, hogy nem. Akkor gondolkodjunk erről másképpen. Így lesz jó. Megfelelő, hosszúságú az a zóna. Ide pedig akár a sima medium housing is el fog férni. A többit meg majd még meglátjuk, ugye a zsúfoltságot azt mindenképpen szeretném elkerülni, viszont akkor már ide is jöhet majd egy megálló pár, és így rögtön már ezt meg is tudjuk hosszabbítani. Most már nekem csak az kéne, hogy itt a villamosok is megjelenjenek. Hogyha ez nem így történik, akkor megnézem a vonalnak a másik részét, hogy ott vajon minden rendben van-e. Egyelőre úgy látom, hogy igen, csak nagyon hosszú a vonal. Ez az, ami a Mercuriustól jön, tehát egészen föntre bejön, és
közlekedik a Nova Floráig, Minerva Vesperen át. Rendben, akkor előbb-utóbb úgyis meg fognak majd jelenni ezek a villamosok. Itt vannak a kis csini francia házak, bérházak. És ide én már más nem is gondoltam, csak ilyen típusú házakat, ide pedig egy kis kereskedelmet is. Előbb-utóbb pedig a villamos is meg fog érkezni majd. Nézzünk rá az oktatásra. Változatlanul probléma az, hogy többen jogosultak általános iskolára, méghozzá jóval többen, mint amennyien tudnak általános iskolába járni. Ide lepakolok egy német iskolát. Szerintem ez szintén olyan épület, ami gyakorlatilag bármilyen városrészbe illeszkedik, főként, hogyha előtt a tereprendezésről is megfelelően gondoskodok. Pillanatok alatt meg is telt. Pedig rendeztem a terepet, de valahogy még mindig ilyen kis csáléka az egész. Örülhetnek ezek az iskolások. Minden nap más hová kell menniük. Akkor még itt ezt berendezzük. És akkor most jöhet ide. Még mindig csálé, de akkor ezzel nem foglalkozok, hanem csak kibővítem ezt a részt. Jöhet mellé egy ilyen kis szervizút-szerűség. És tulajdonképpen ide pedig jöhet akár pár low-rent housing is. Mondjuk ilyen 4x6-osak. Ez a fizikai választék, ez egy érdekes megoldás, ahogy kialakult. Na végre megérkezett a 3-as villamos. Hú! Hát, hogy te nagyon-nagyon hülye vagy, az egészen biztos. Na jó, akkor az lesz, hogy ezt így hagyjuk, mert az volt a probléma, hogy fogta magát, előre ment, aztán vissza, aztán még tett egy kört. Az úgy egészen biztos, hogy nem lesz működőképes. És akkor a többi lakást, azt pedig majd ide lehet kialakítani. Szintén úgy, hogy rendezzük itt a terepet, mert hogy itt van megfelelő villamos kapcsolat, ennek következtében, hogyha ide berakom ezeket az épületeket, akkor itt majd föl is tudnak szállni a villamosra. Itt már nagyon gyűrt a terep, de azért megpróbáljuk, amit lehet, hogy kisajátítunk egy nagyobb részt a hegyoldalból. Igazából akár mekkorát lehetne, csak azért az mégsem mindegy, hogy hogyan fog ez kinézni. Nem akarom szétrombolni ezeket a hegyeket. Ide pedig még egy kapcsolatot be fogok építeni. Ezek a régi sinek ide nem kellenek. És hogyha itt megyünk, akkor ide az autópályához még be lehet építeni egy kapcsolatot. Az a baj, hogy ebben a nagy fehérségben nem feltétlenül látom, hova kéne építkezni, de azért meg fogjuk ezt is oldani.
muszáj lesz még pár területet kisajátítani. De a forgalom úgy látom, hogy már megindult. És nagyjából így nézünk ki, de még egy kicsit csinosítás, itt erre ráfér. Meg is indult a forgalom. Itt azért számíthatunk majd arra, hogy többen fognak jönni. Főként a szállítójárművek használják ezt a részt. Ide erre a hegyre szerintem pedig majd kertesházakat fogok tervezni. Ez még ki fog derülni, hogyan legyen. Épülhet Nova Flora következő üteme. Hogy néznek ki az 5x5-ös francia bérházak? Úgyhogy ez egybe be fog épülni, akkor próbáljunk meg egy ilyet. És talán még azt is hazudhatjuk, hogy ez szimmetrikus. De itt közvetlenül mellette kell elvezetni ahhoz, hogy ez jó legyen. Ezek az 5x5-ös francia bérházak, ilyen T-alakú házak lesznek, és ide próbáltam meg akkor egy újabb lakóparkot létrehozni. A kapacitásuk némiképpen kisebb, mint ezeknek a nagy házaknak. Mondjuk kevesebb, mint fele akkora, de ettől függetlenül azért itt is sokan fognak lakni. Próbálom az egészet szimmetrikusra kialakítani. Alig, hogy beköltöztek, már valaki meg is halt. Akkor ezek szerint itt lehet, hogy idősebbek fognak lakni Nova Florának ezen részében. Egy hirtelen ötlettől vezérelve pedig átugrottam Kárdán negyedbe, itt még egyelőre üres a hely, de ez egy nagyon értékes terület, mert itt vasút és metróállomás is található. Most tehát következzen ennek a területnek a kialakítása, illetve az irodákkal és lakóépületekkel való benépesítése.
Minden eddiginél jobban állunk anyagilag is, és lakosságszámban is, hiszen közelítjük a 15 millió dollárt, vagy pénzt, illetve több mint 93 000 vannak már a mi városunkban, még 25 000 tapasztalati pont a szintlépésig, ameddig ez a mai rész tartani fog, és azon kezdtem el gondolkozni, hogy vajon mit is lehetne csinálni még abban a városban. Egészen biztos, hogy némi apróbb igazítás itt kelleni fog. Itt, ha jól látom, közben kigyulladt valaki. Ráadásul ez pont egy rendőrautó, amelyik kigyulladt. Érdekes helyzet. De hogy hova tudnánk még építkezni, ez jobb kérdés, illetve egyáltalán mi az, amire igény mutatkozik, úgy alapvetően mindenre. De ilyenkor, amikor mindenre igény mutatkozik, akkor én azért szeretem megnézni, hogy állunk például munkanélküliség tekintetében. Ez is elég szépen alakul, mert 11,4% a munkanélküliség, ez egy elfogadható mérték, ez bőven el fogja még bírni azt is, akár hogyha különböző kisebb házakat építek, lehet, hogy ide a Saturnus másik oldalára ezt meg is fogom tenni, de arra gondoltam, hogy akkor már majd ezeket az angliai típusú házakkal fogom elkövetni, és ahogyan nézem 42% nagyjából, aki az adult kategóriában van, de hát az utánpótlást azt valahogyan majd kell biztosítani. Igaz, hogy ez nem csak a születések, halálozásoktól függ, hanem vannak, akik jönnek a városba, illetve vannak olyanok is, akik elmennek a városból, de hát jelenleg inkább azok vannak, akik jönnek a mi városunkba. Ott még mindig nem sikerült megoldani a kigyulladt autó problémáját, plusz itt még egy másik nagyobb baleset is található. Ez egészen biztos, hogy valahogyan vagy ki kell bővíteni, megnézem, hogy fut-e itt buszvonal, de úgy látom, hogy nem, különösen, hogyha mindegyik buszt bekapcsoljuk, akkor mindjárt ez látható lesz, úgyhogy szerintem minimum egy 3-sávos aszimmetrikus útra ezt kibővítjük. Ettől természetesen nem szűntek meg a problémák, sőt, csak még több autó ütközött össze. Elég durva baleset történt, még kapott a nyakába egy zuhét, és tűzoltók, mentőautó és rendőrség is, tiszta emergency az egész. Azon is gondolkodtam, hogy esetleg ide be lehetne építeni még egy vasúti megállót. Ez biztos, hogy nem tenne rosszat a forgalomnak, ami egyébként most sem rossz, mert van kihasználtsága, de ide ezek a magas házak, ezek el fognak bírni még egy vasúti megállót. A medium az már nem fog elférni, úgyhogy maradunk itt a small train stationnél. Lehet, hogy az is nehezen fog becsatlakozni, de ez még pont ide be tud illeszkedni. És akkor itt van egy buszkapcsolat is, illetve akik a stadionhoz jönnek, azok is le tudnak majd itt szállni. Az biztos, hogy nem ártana viszont egy alternatív útvonal a tehervonatoknak. Mert hogy ugyanazon az úton fognak jönni a tehervonatok, mint ahogyan
a személyvonatok mennek, ami nem feltétlenül jó, ide viszont ki tudnánk építeni egy olyan alternatív útvonalat, aminek köszönhetően meg lehetne akkor ezt a részt kerülni. Ehhez még kisajátítok pár területet. Most már tulajdonképpen anyagi korlát az nincsen ebben a tekintetben, és akkor rögtön itt, ahol jön, innét már le is lehet csatlakoztatni egy ágat. Mert hogy igen, itt van egy bejövő vonal, és innét akkor szépen ezt le lehet csatlakoztatni. A későbbiekben persze ez felhasználható majd személyszállítási célokra is, tehát ezzel a szándékkal is építem, hogyha éppen erre szükség lesz. Itt már nagyjából azonos szinten van a két part, úgyhogy itt már ezt könnyen meg lehet tenni. Egyelőre mehet a szintbeli kereszteződés. Itt egy kisebb fajta alagút. Nem is annyira kisebb fajta, mert egész Nova Flora alatt átmegyünk. És akkor itt tudunk majd becsatlakozni a fővonalba. Ezt itt építem is rögtön tovább. Ez egyelőre részemről maradhat magas vezetésben. És ez a rész pedig itt fog rá csatlakozni. Itt már ez is fölemelkedhet. Úgyhogy akkor ez így fog kinézni, és milyen kis ügyes, rögtön át is tette magától a tehervonatnak a nyomvonalát. Innentől kezdve nem fog bezavarni a személyszállításnál, bár azért, ha jól nézem, akkor itt még annak ellenére mennek tehervonatok, hogy nem jelöltem ki a nyomvonalat, de nem baj, már legalább annyival is kevesebb. És akkor ez pedig a Stadion Saturnus, vagyis a Saturnuszi stadion névre fog hallgatni, mivel itt van a közelben egy stadion is. Itt még lehet egy kicsit fásítani, vagy akár azt is lehet, hogy egy pár sorházat ide beteszünk, elég gyorsan be is fog épülni. Majd ide viszont a kerítést azt vissza fogom építeni. Most már erőteljesen gondolkozom rajta, hogy a következő résztől fogva újra beízítom a Move It módot, illetve a Plop the Growables módot. Mert hogy azáltal azért mégiscsak szebben lehet építkezni. És akkor ide majd lehet húzni kerítést is. Amire a legkevesebb igény mutatkozik, az iroda, és legnagyobb igény változatlanul a rezidentálokra, de 13,9%-os munkanélküliségnél azért ezzel vigyáznék. Itt viszont eléggé zöld a terület, úgyhogy ide még ki lehet alakítani egy kereskedelmi részt, mehet a kicsi, meg mehet a nagy is. Sőt, most jöttem rá, hogy leginkább akkor már a mixed residentálok, amik a legjobban fognak majd ide illeszkedni. Csak sajnos pont ezek azok, amelyek nem szeretnek
olyan módon beépülni, hogy 4-es hosszúságban, ugye itt is látszik, hogy inkább a 2-eset preferálták. Külvárosi rész jó lesz egyelőre, ez itt nektek. Jöhet ide egy fitness park, illetve megszokott low density business. Hát gyerekek, ez a szegélyezés, ez változatlanul a lábon kihordott agyvérzés esete. Úgyhogy a Road Energy-t azt vissza fogom tölteni majd. Következő alkalommal. Most viszont maradjunk így. Nem is sikerült szegélyesre megcsinálni. Ide jöhetnek majd még kisebb házak, de most feszegessük egy kicsit a határokat. Mi történik, hogy én itt végig Waterfront House-ként próbálom ezt beépíteni. Először úgy tűnik, minthogyha elöntené őket a víz, de aztán be fognak ezek épülni. Mennyi kell a Waterfront House Signature Buildingjéhez? Ugye ez nem mindegy. Még a Popstar háztól is messze vagyunk. És körülbelül ugyanilyen messze vagyunk egyébként a Waterfront House-nak a Signature Buildingjétől. Ugye ebből eddig 1031 épült meg, és 2500-zal lehet majd az első Signature Buildinget kioldani. Viszont ez a nagy nehezen megépített rakparti út, ez úgy tűnik, hogy tetszik a lakosoknak, mert már is birtokba vették. Jó, akkor ezen sikeren felbuzdulva ide akkor jöhetnek további házak, mivel ennek a közlekedését nem annyira jól fogom tudni megoldani, sem villamos nem lehetne ide építeni, metrót meg teljesen felesleges lenne, ezért jöjjenek ide sorba ezek a tengerparti, vízparti házak, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Itt van egy kis árok, aminek következtében rögtön el is öntötte a víz ezeket a házakat, de mindjárt meg fogjuk oldani a dolgot. Így most már jó lesz. Még mindig egy kicsikét benyomódik a talajba, de szerintem mire fölépül, ez már nem fog látszódni. Ide pedig akkor a szokásos medium házak jöhetnek. Itt viszont már azért nem fog ez beépülni, mert hogy ide már nem szívesen költöznének. Jó, akkor ezt tiszteletben tartjuk azért. És ide valami mást találok ki. Mondjuk szerintem az a kevés igény, ami mutatkozik az irodákra, azt még itt el lehet lőni. Hát igen, itt egy picikét le kell menni ahhoz, hogy látogatást lehessen tenni az Ősz utca 240-ben, de alapvetően nincsen ezzel probléma. Ezt meg majd tényleg energiamóddal megcsinálom, mert ez egy agyrém hagyományos módon. Az oktatás tekintetében pedig úgy tűnik, hogy megint szükségünk lesz
középiskolára, mivel itt úgyis a francia típusú épületek mentek, ezért akkor arra gondoltam, hogy a francia típusú középiskola az jöhet, vagy akár egy ilyen City High School is, de úgy látom a francia típusú középiskola ez a legnagyobb kapacitású és árérték arányban, és ez fogja a leginkább megérni. Itt ez a rész, a Proletaris, ami kevésbé ellátott iskolákkal, úgyhogy akkor ezt mindenképpen ide kéne valahova lerakni, de akkor már így, hogy a terepadottságokat is tiszteletbe tartsuk. Lehet növelni a jólétet is, illetve az oktatás minőségét is. Igazából az iskoláknál nem szoktam beállítani ezt a kerületi lefedettséget, mert tulajdonképpen bárhonnét jöhetnek, ahonnét szeretnének, ne csak a körzetes gyereket fogadjuk. Ezt itt vajon ki lehet-e terjeszteni? Kiterjeszteni nem tudom, de valami kis előkét tudok építeni neki. Így akkor ez úgy fog kinézni, minthogyha ennek a folytatása lenne, ráadásul erre rá is lehet húzni. És ott most látom, hogy akár ki is tudtam volna terjeszteni, mindegy, most már jó lesz ez így is. Itt meg az akkor nem is látszik. Kicsit meredeken kell fölmenni, de hát ilyen ez a pop szakma. Viszont nem sokan járnak be a suliba. Pedig ez most egy elég komoly kapacitás növelést jelentett, és ráadásul egyébként a közelben metró is található, tehát ide a későbbiekben majd fognak tudni jönni metróval is. Nézzünk pár Lowell épületet is, mondjuk akkor ez jöhet így, ide pedig egy kicsi park, aztán itt majd még meglátjuk, kerüljük el valahogy a túlzsúfoltságot. Van 2 darab development pointunk, amit kötve hiszek, hogy bármire el tudnánk költeni, egyedül ez a vízerőmű van, de akkor legyen ez. Van egy signature building is, amit még le tudunk rakni, mert hogy az orvosi egyetemmel a farmát ki tudtuk oldani. Ez rögtön 1000 tapasztalati pontot fog jelenteni, és ez nem is fogja szennyezni a környezetet, tehát ide szinte kínálkozik, hogy a Proletaris mögé ezt lerakjam. Ennek mondjuk ez az utacska áldozatául fog esni, de nem probléma, majd mindjárt visszaépítjük. Még úgy is, hogy a gyárakat le kell rombolni, de azok meg úgy is visszaépülnek, és akkor itt van a farma épületünk, amely 102 darab munkavállalót fogad magába, 2%-kal növeli a gyáriparnak a hatékonyságát városszerte, 5%-kal növeli az egyetemeknek a hatékonyságát városszerte, és plusz 1-et ad hozzá ahhoz is, hogy valaki végezzen az egyetemen. Majdnem jó.
de nem teljesen. Tessék egységesre fölépülni. És akkor tulajdonképpen ez szintén egy ilyen kis francia szigetként lesz majd itt a bérházak között. Az egyetem már majdnem teljesen megtelt, úgyhogy akkor jöhet a mindenfajta fejlesztés, egy gyakorlóklinika, illetve ez az épület sem fog ártani. Ez meg ide nem fog elférni, mert ez itt szélesebb, de ide viszont jöhet. És akkor még egy gyakorlóklinika. Egyáltalán nem baj, hogyha az egészséget azt tudjuk növelni. A lakosság körében 62% jelenleg, viszont a kapacitás az bőven lefedi a betegek számát. Újabb halálozási hullám a városban, de ekkora népességnél ez már nem igazán számít. Ide lehet folytatni még ezt a sorházas megoldást, illetve akár jöhetnek a mixed épületek is, mert ezek is nagyon szépen be fognak épülni. És akkor szépen fokozatosan. Ó, igen, van nekünk ez a Muscle Car garázsunk, ami azért lesz jó, mert növelni fogja a városnak a vonzerejét, eléggé egy nagy épület. Ez a San Franciscós kiegészítővel jött be tulajdonképpen. Az biztos, hogy ezt inkább valahova oda kéne építeni, ahol nagyobb autóforgalom várható, mondjuk ide a Kárdeá részre. Hú, de az tulajdonképpen egy roncstelep. Na, akkor ez itt nem biztos, hogy jó lesz itt a francia épületek tőszomszédságában. Már lehet, hogy egyelőre hagyom. Mégiscsak autót tudnak majd vásárolni, aztán, hogyha nagyon tájidegen lesz, majd ki lehet ezt szedni. Némi kis átalakítást kellett itt végrehajtani, hogy normálisan beépüljenek ezek a francia épületek, de most már szerencsére minden rendben van. Gyakorlatilag az, hogy egyetlen egy utat építettem, a teljes zónázást kinyírta. Úgyhogy ezzel változatlanul baromira kell vigyázni. Eléggé lement most a profitunk is, úgyhogy inkább most akkor terjeszkedjünk. A metrót viszont nagyon szépen használják. Már itt az új résznél is lehet látni, hogy kedvelt közlekedési eszköz. És ezt a továbbiakban még bővíteni fogom mindenképpen. Ez a rész hiába nem annyira régen épült, nekem viszont nem tetszik, túlságosan lapos, és kevéssé változatos. Úgyhogy akkor ezért egy részt azt átváltoztatunk, kereskedelmi negyeddé, és még itt is jöhet. Az irodára amúgy sincsen igény, a kereskedelmi negyedre meg nagyon is. Még 2500 ilyen kockát kell kijelölni ahhoz, hogy a következő szintet, az autócentert elérjük. Úgy látom egyébként, hogy a legkönnyebb a gyáripari signature buildingeket elérni. A legszebben mondjuk ezek az irodás signature buildingek néznének ki, de hát még a Principis, az első signature building is 400
kocka kijelölését fogja jelenteni, viszont ez már látótávolságban van. Ez egy érdekes forma, hogy fog ez beépülni tulajdonképpen. Nem is rosszul, és ezt itt föl is tudom osztani. Jó nagy embertömeg hömpölyög. Persze, mert az egyetlen közlekedési kapcsolata a térségnek a metró, de ezen szeretnék változtatni, hogy legalább valami rövidebb buszjárat legyen, akár innét a Kárdeától, akár kicsikét távolabbról, mert hogy vannak bőven még a Kárdea városrésznek is feltáratlan részei, amik tömegközlekedéssel nem kiszolgáltak. Ezen viszont majd még gondolkozom, mint ahogyan azon is, hogy majd még ide mi tud kerülni. Ez a Muscle Car Garage egy kicsit belerondított ebbe a franciás városrészbe. Persze ez bármikor át lehet rakni, de egyelőre még próbálkozok vele, hogy maradjon ez csak így. Az is az érdekes, hogyha a Signature Buildinget lerakod, és valami miatt föltördelődnek a zónák, akkor szemben más épületekkel a Signature Building már szerencsére a helyén fog maradni. Olyan jó kis 50 000-es profitunk volt, ezt kéne megint elérni. Most ez a 10 és 20 000 között van, néha azért benézeget 20 000 fölé. Igazából folytassuk itt a francia negyednek a kialakítását. Tetszenek a német épületek, de franciát és németet itt egyszerre már nem akarnék. A ma megjelent angol épületek viszont esélyesek, hogy a következő részben már meg fognak majd jelenni Flora városában is. Egyre több a baleset, ránézek, mi a helyzet az utak zsúfoltsága tekintetében. Stabil a 60%. Viszont vannak olyan kereszteződések, amelyek veszélyesebbek ebből a szempontból, ami azt is jelenti, hogy ki kéne alakítani körforgalmakat, csak hát azzal meg a jelenlegi épületeket rombolnám szét, tehát ezt inkább hagyni fogom, nem majd valamilyen más megoldást kell erre kitalálni. A vasutat azt egészen jól használják. A villamosoknál úgy látszik, hogy az egyes villamos az, ami annak ellenére, hogy rendkívül hosszú, de nem igazán szeretik használni. Szerintem mondjuk ennek az is az oka, hogy meglehetősen néptelen helyeken megy. Úgyhogy lehetséges, hogy az lesz, hogy ennek az útvonalát valahogyan meg fogom változtatni. De ezt majd még kigondolom, hogy hogyan legyen. Mert ez viszont eléggé be van ide építve. És itt, hogyha ránézek, itt senki nem használja, és itt sem használja senki sem. Gondolom ennek az is az oka, hogy mindenki átszáll a metróra. Most az egyes az idáig jön el, az üzemanyaggyárig. Itt meg még van egy másik is, a 3-as, de ezt meg használják. Van-e itt esetleg párhuzamos járat? Úgy látom, hogy nincsen. Plusz, még elfelejtettem, itt ezt is kiépíteni, megépíteni. Csak a következőt fogom tudni, hogy mivel
kéne, hogy ezt az egyes villamost használják, akkor akár ide föl is lehetne építeni pár high density házat, de itt ugye a nagy forgalom miatt ezt nem igazán szeretnék, úgyhogy akkor meg lehet próbálni egy olyat, hogy valahogyan ezt lehatárolom, vagy megnézem, hogy irodára milyen igény lenne. Egyébként lenne. Akár erre a nagyméretű irodára is. Jó, ráborítjuk a zónát, aztán meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Ide meg a low density, az, ami szóba jöhetne. Lehet, hogy teszek egy kísérletet a forgalmasabb üzletekre is. Ez úgy látom, hogy itt egészen jól fog kinézni. Közben visszaugrok Kárdeába és megnézem, hogy itt mit alkottunk, de egyébként még ezt sem mondanám tájidegennek, mert hogy nem olyan nagy, nem mondanám, hogy kiri a környezetből, ide pedig jöhet pár francia sorház. Traffic slowdowns and damage to crops and property are expected. Nagy iroda és kis iroda. És milyen jól megférnek egymással. A gyárépületek árnyékában tegyük hozzá. Ilyenkor mindig szoktam egy ideig nézegetni, hogy tetszik vagy nem, amit látok. Hogyha nem tetszik, akkor lerombolom, de most azt gondolom, hogy egyébként ez nem rossz így. És akár ide még egy másik is elférhet. Akkor már halmozzuk az élvezeteket. Így szorítjuk ki fokozatosan majd a gyáripart, és veszik át a helyüket az irodák. A kórházat azt nagyon kevesen használják, de mondjuk pénzünk az bőven van rá, tehát ez nem probléma. És még több mint ugyanannyi mixed buildinget le kéne tennünk ahhoz, hogy a következő ilyen típusú signature buildinget elérjük. Hát erre mondom, hogy ez egy hosszú távú szórakozás. Úgyhogy a következő ilyen típusú signature building valószínűleg, hogy majd az iroda épületekkel kapcsolatos lesz. Most azt nézem, hogy vajon itt tudnék egy megállót csinálni ezeknek az irodáknak. Elméletben lehetséges, a gyakorlati megvalósítás mindjárt kiderül, hogy menni fog-e. Ezzel mondjuk csak az a baj, hogy én csúnyán épül meg. De most éppen jó. Szépen fokozatosan levezetjük. És akkor ide még beépülhet a 2-es villamosnak egy közbülső megálló. Ide meg már egyértelműen a közepes nagyságú házak jöhetnek, és használják is ezt a megállót is. 2 ilyen fehér torony épült föl, de nem teljesen azonos méretben. Ha még egyszer meg tudna épülni, és ugyanazzal a mérettel, akkor jó lenne, de úgy tűnik, hogy ezt most nem fogja hagyni, nem baj, akkor nekünk elég csak egy, a többit meg kitöltjük fákkal. Egészen nagy és modern város leszünk így. Már megint ez a vágányváltás. De akkor lehet, hogy ezért nem használja senki, mert megint van ezzel probléma. És ezt is közelebb lehet tenni. Most még egy dologra gondoltam, hogy mi volna, hogyha én ezt itt lerombolom, és újra megépítem,
Mert akkor lehet, hogy már nem építi be automatikusan a visszafogót, de akkor is beépíti, csak közelebb. Azért beszélhettek volna egy közlekedési szakemberrel is, akik csinálták ezt a játékot, hogy nem kell minden egyes megállóban visszafogó váltót csinálni. Itt ezen a külső szakaszon már alig használják a villamos, de igazából ez azért nem baj, mert ez majd errefele folytatódni fog, amerre viszont már lehet, hogy nem fog menni a metró, mert az M1-nek úgy nagyjából a Vulcanus állomás szánom a végének. Na most ugrik a majom a vízbe. És most már nem váltott vágányt. Öröm és boldogság. Nem is nagyon használják, annak ellenére, hogy fölépültek ezek a brutál nagy irodák. Viszont ennek következtében a pénzünk megint jól helyre jött, hiszen az irodák termelik a legértékesebb szolgáltatásokat, ami azt is jelenti, hogy hamarosan az irodás Signature Buildinget is el fogjuk érni. És az is az érdekes, hogy annak ellenére, hogy nagyon kicsi kereslet mutatkozik rá, már a többihez képest, ahogyan építem az újabb és újabb irodákat, a kereslet szinte nem változik. Ami nem baj, mert bőven ráfér a munkahely erre a városra. 12,8% a munkanélküliség. Ezt már lehet, hogy itt nem építem be, viszont valami jópofa park az elférne. Vagy akár egy ilyen uszoda is. Amely uszoda és vízipark egyben. És nem mellesleg 1000 tapasztalati pontot is jelent. Csináljunk fölfele itt egy csavaros felüljárót. Egészen a nagy buszállomásig. Hogy állunk turistákkal? 100% a városnak a vonzereje, és viszont változatlanul és csak egyetlen egy hotel található. Ezt így hogy? Ez a legelső, ami megépült. Viszont azt mondták, hogy ha én lerombolom és újra megépítem ezeknél a turista csalogató részeknél a kereskedelmi épületeket, akkor elvileg már a helyükben hotelek fognak kerülni. Hát reméljük ez így is lesz, bár én úgy látom, hogy egyelőre gyógyszertár, illetve ez a vegánbolt, ami majdnem hús. És hogyha újonnan jelölök ki ilyen épületeket, akkor mi fog történni? Itt viszont ezt a 4-es vonalat ezt szépen használják. Hát az 1-eset azt nem. 6-an vannak rajta. Próbáljuk meg, hát ha valahova elkezdenek hotelek épülni. Ez egyelőre gyógyszertár, Almost Meat. Hol vannak a hotelek, gyerekek? Furniture, illetve Petrochemicals. Valószínű, hogy itt az lesz a dolognak a kulcsa, hogy a hotel az, ez egyetlen egy hotel, ami ezt a lodgingot nyújtja, vagyis szálláshely szolgáltatást. Akkor most ránézek a production fűre, és megnézzük, hogy hogyan állunk szálláshely szolgáltatásból. Viszont nincsen deficitünk belőle, hanem surplusünk van. Ez is érdekes, hogy a szálláshely szolgáltatást is tonnában mérik, de ezt inkább engedjük el, ezt a kérdést.
Úgyhogy itt az a kérdés, hogy vajon miért nincsen ebből deficit, viszont tudunk akkor valamit esetleg tenni ez ügyben, például adhatunk egy jelentősebb adókedvezményt a hoteleknek. Mondjuk fizessenek egy jelképes 1%-os adót, és aztán majd meglátjuk, hogy hogyan hajlandóak ezek megépülni a továbbiakban. Ez már valószínűleg majd csak a következő részben fog kiderülni, hogy hogyan tudnak majd ezek megépülni. Most már végre nagyobb mértékben kezdték el használni az egyes villamost. Igen, azért ezek a felhőkarcolók vonzzák ide az embereket, plusz még ide is betettünk a buszállomás mellé. És még ide is jöhet egy simán. Sőt, akár ezt itt végig is lehet építeni. Ne legyen olyan kopár ez a rész. Nézzük, hogy állunk a forgalomban. Most már elkezdték egész szépen az egyest is használni. 8%, 5% változik, de van amikor 0. Úgyhogy ez is egy érdekes dolog. Most éppen úgy tűnik, hogy kevésbé használják. A szintlépés előtt jöjjön akkor egy besötétítés. Nézzük meg, hogyan néz ki Flora városa éjszaka, mert ezt még szerintem soha nem mutattam meg. Nem annyira fényes, mint Port Shadow, de azért nem rossz. Meg persze idő is, amíg szépen kigyúlnak a fények. Ez a nagy hullámforma torony is milyen szépen ki van világítva. Viszont innét, hogyha a Mercurius felől nézzük, akkor sokkal fényesebb az összkép. Mi a helyzet az utak állapotával? Úgy látom, hogy városszerte kielégítő, kivéve itt a Jánusz részen. Na most emiatt viszont nem fogok építeni egy új karbantartó állomást. Ez egyébként azért nem kielégítő, mert itt nem kapcsolódik az útkarbantartóhoz, így most már oda tudnak majd menni, karbantartani. Átléptük a 100 000 lakost Florában, ami azt jelenti, hogy szépen sikerült itt már beépítkezni. Nem tudom, ezt a krematóriumot nyissa meg ki újra. Próbáljuk meg. Itt van gond azzal, hogy nem tudják kifizetni a lakbért temetőnek az árnyékába. Szerintem, hogy ez is meg fog oldódni. Illetve itt leégett a fatelep. Ez pedig egy másik krematórium, ez viszont már biztos nem fog kelleni. Úgyhogy ezt le lehet rombolni, hát nem örültek neki, de ez van, gyerekek.
Most, hogy ennyi iroda beépült, viszont már szerintem lehet építeni rezidentálokat is, még pár sorház a szintlépés előtt. Illetve pár francia típusú bérház. Ezekből a 4-es szélességűek fognak beépülni. Ide még gyorsan egy busz megáll, és akkor ennek a térségnek a közlekedése is meg van oldva. Fény árban úszik a Mercurius. Most, hogy jól betöltődtek ezek a fények, már egészen jól néz ki. Ja, és hogyha távolítom, akkor pedig nem látszik a világítás. Ez valahol logikus is. Egészen kellemesen sötét ez. Még azt mondom, hogy építkezni is lehet emellett. City Skylines 1-ben azért szerintem sötétebb volt. Az egész éjszaka. És közben ki is világosodott. Mert hát július van, úgyhogy 4 óra 30-kor már világos van. Új college-ra is szükségünk lesz. Úgy tűnik. Illetve új általános iskolára is. Jöhet egyszer az általános iskola, aztán pedig majd a college is. És még persze némi úthálózat, bővítés is. Itt már csak ilyen hülyén tudom bővíteni, de az is több, mint a semmi, bár igazából itt már talán nem is kell bővíteni, mert itt ez már a bevezető szakasz a metró, illetve a vasútállomáshoz. Most lehet nyitni a posta elszámoló központot is, különösen, hogy nagyon földgyűlt a levél, és akkor amit ígértem, az még egy college. A főiskolából van a normál, illetve van a francia típusú. Itt az oktatási centrumban volt mindegyik. Végre meg tudom építeni a könyvtárat, mint toldalék épületet. Ezt eddig valami miatt nem engedte. De most már akkor ez is rendben van. És ez az 1-es villamos, aminek a folytatását majd még meg kéne építeni. Kísérletképpen megpróbálom, mi történik, hogyha kimegy a farmos részre. Hogy vajon lesz-e, aki használja. Az biztos, hogy itt a szerverépületnél kaphat majd egy megállót. És akkor egészen idáig kihúzzuk. Őkelmét. Nagy levegő. És meg is vagyunk. Már csak visszafele kell ezt normálisan megoldani. És ennyi. Erre a részre pedig majd még kompletten egy lakóparkot föl lehet húzni.
még ha nem is lesz ez annyira szabályos lakópark, de a célnak meg fog felelni. Egyelőre csak felosztom a zónákat, aztán majd meglátjuk, hogy fog ez kinézni. Sikeresen elértük a 18. szintet, 450 000 pénzt, 21 development pointot és 46 területet tudunk kioldani. Én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez volt a hétfői City Skylines. Szerdán találkozunk a szerdai szimulációkban, mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!